de a családom felé nincs bennem szeretet, nem vagyok egyéb, mint szakács. Ha a karácsonyfán csillogó angyalkákkal és horgolygó fejekkel díszítem fel, ezernyi ünnepen veszek részt, a templomi kórusban énekelek, de Jézus Krisztus nincs a szívemben, akkor nem értettem meg, miről is szól a karácsony. A szeretet félbeszakítja a sütést, hogy a gyermekét megölelje. A szeretet hagyja a lakás díszítést és megcsókolja a házastársát. A szeretet barátságos az idő szűke ellenére is. A szeretet nem kiált rá a gyerekekre, hogy menjenek már az útból, hanem hálás érte, hogy vannak, és útban tudnak lenni. A szeretet nem csak azoknak, akiktől kap is valamit, hanem örömmel ajándék hozzá meg éppen azokat, akik ezt nem tudják kiszorozni. A szeretet mindent elvisel, mindent hisz, mindent remél, mindent elhűl. A videójátékok tönkre mennek, a gyöngycsorok elvesznek, a számítógépek elvannak, de a szeretet ajándéka megmarad. A szeretet nem lépik el soha. Jó estét kívánok! Köszöntöm neked a Dunamotányi Sárzenek a harmadik heten koncertjén. Köszönjük, hogy eljöttek és megtisztelnek minket jelenlétükkel. Szent Pál apostol korintusiakhoz írt első levelének címe a szeretet hímnusza. Ez a karácsonyi változat jól tükrözi, hogy sokszor milyen az ünnep, és hogy milyennek is kéne lennie valójában. Koncertünk célja, hogy már harmadik alkalommal, hogy az adventi készülődésben egy pillanatra megálljunk, és a karácsony valódi értékeire nyitjuk fel a figyelmet. Kellemes időt is kívánunk. Az első darab, ami elhangzott, Siegfried Rundel német zeneszerző fúvós zenekarai négy korája közül a Gloria című tétel. Ebből még két másikat is eljátszunk, előtt az In Ewigkeit, majd a Trost und Dank következik a zenekar Fixer Christian vezényi. Thank you.
illatok, a hangulat és persze az ajándék, ami a gyermekeknek emlékezetessé teszi az mindent. Margot Morgan, amerikai írónő szerint ajándék az, ha olyat ad, amit akar valaki, nem olyat, amiről te gondolod úgy, hogy adnod kell, vagy amit kötelezőnek érzel. Az az ajándék, amit akar valaki, te pedig képes vagy adni. Következik Ted Hagens, holland zeneszerző, Pápána in Blue című darabja. A Pápána a 16-15. Századi Itáliában a lassú társas táncot jelentette. Szólott játszik Fizákosra a szakszofonon és Ukrány István trombitán. Utána kérem hallgassák meg Antonio Vivaldi, olasz barokk zeneszerző, négy évszak című művének tértételét, amelyet John Scott dolgozott át fúgó zenekarnak. Thank you.
Márai Sándor december című prózájában így ír a karácsonyról. Most, hogy az ünnep közeledik, meglepetéssel észlelem, mintha még mindig várnék valamire. E napokban megesik, hogy elindulok az utcákon, megállok a kirakatok előtt, nézelődök. Ő gyújtó. Nem kell. Fényképezőgép. Viktor Görg összes művei bőrben. Zsebkés megy, gyöngyház fotjában, ötféle penge van, továbbá tubóhúzó, körömtisztító és pipaszulkáló is. Nem kell. Mégis valamit várok még. Annyi karácsony múlt el, egészen sötétek, s aztán mások, csillogó, melegek és szagosak. Annyi ünnep, s még mindig hitálok a férfikor terén, őszülő fejjel, tele kötelezettségekkel és ígérettel, melyeket az angyal sem tudna már beváltani. És még mindig várok valamire. Néha azt hiszem, a szeretetre várok. Valószínűleg csillagíthatatlan ez az éjség, aki egyszer belekostolt, holtáig ízlelni szeretne. A You Raise Me Up című dal következik, melynek eredeti szerzője egy Inglewoodi szerzőpáros, Brendan Graham és Rolf Löwman. Ez a mű 2002 után annyira népszerűvé vált, hogy nagyon sok együttes feldolgozta, és a mai napig is játsszák. Énekel Richard Christian. Utána egy ünnepi zene következik, amelynek címe Concertante Musica, szerzője Franz Warz. Oh,
magad elé színesnek, értékesnek, csillogónak. De arra kérlek, nézd végig magadon, és lásd meg, hogy benned van minden, amire csak szükséged lehet. Tudsz alkotni, teremteni, újat és szépet létrehozni. Tudsz szeretni, a két kezeddel átölelni, a másik arcát megsimogatni, a könnyeket letörölni. A füleiddel képes vagy másokat meghallgatni, a hangoddal vigasztalni. Képes vagy más arcára mosolycsalni, és magad is mosolyogni. Tudsz másokkal egy úton járni, párbeszédet fenntartani, jobbodat nyújtva, békét teremteni. Egyedi vagy, nincs senki hozzád hasonló. Magukat vetettem a szívedbe, amiket gondozok, öntözöm és gyomlálok, még ha néha fáradt. Arra vágyom, hogy a magok kikeljenek, növekedjenek és termést hozzanak. Így épül Isten országa. Hidd nekem, te vagy ő magad számára a legnagyobb ajándék. Utolsó két darabunk következik. A Pachelbels Kánon, egy eredetileg barokk zenemű szerzője, Johann Pachelbel, német komponista. Zenekarra hangszerelte Paul Lavende. Végül zenekarunk Ted Hagens Jungbarovszki című művéből az R-tételt játsza. Ezután következik majd egy ráadás is, amelyet mindenki ismer és énekelhet is. A Dunabótányi Sámzenekar nevében mindenkinek áldott karácsonyt és boldog új évet kívánunk. Holnap este egy szentmisével egybekötve a Visegrádi templomban ismét meghallgathatják koncertünket.